Volkswagen. Országot azért akarják elítélni, mert a magyar emberek úgy döntöttek, hogy a mi hazánk nem lesz bevándorló ország. Az Európai Parlament bevándorláspárti többsége el akar hallgattatni minket, mert kerítéssel védjük hazánkat és Európát. Ne engedjünk a zsarolásnak. Védjük meg Magyarországot. Készült Magyarország kormánya megbízásából. Itt van! Itt van! Mi van, apu? Itt van! Az árak forradalma az Emagon. Vásárolj 1 méter 39 centis LG NanoCell okos televíziót 11% kedvezménnyel 154.900 forintért. EMAG. Találj rá a keresés örömére. Megfogadtad, hogy idén változtatsz? Segítünk! Let's go! Keresd termékeinket a sikeres újévi fogadalmakhoz. Let's go! Válaszd a Hisense 4K Smart ULED televíziót, hogy a sport otthon is élmény legyen. 169.900 forintért. Let's go! MediaMarkt. Élvezze a mozgás felszabadító élményét, és válassza edzéshez a Lidl minőségi szabadidő és sportruházatát. Hétfőtől őrületes Lidl áron. A női vagy férfi szabadidő nadrág 2999, a női vagy férfi szabadidő felső 3333, a női funkcionális nadrág 1999 forint. Lidl. Minden jót, jó áron. Maxold ki a kedvezményeket a Coop Klub appal. Töltsd le most, vásd ki digitális kártyádat, és vásd be a kedvezményeket. Spórolj egyszerűen az appal. Következő műsorunkat siket és nagyot halló nézőink a Teletext 888. oldalán feliratozva is megtekinthetik.